Sziasztok! Ebben a videóban a padlóburkolatok témájába fogunk belevágni. Ennek az kezdeti megismerkedésével, illetve az engedélyes és vázlattervi szakaszával fogjuk kezdeni. A következő videóban pedig a kiviteli terven, hogy konkrétan hogy modellezzük az éleket, hogy modellezzük bele a tervbe. Nézzük is meg az elejét. Ugye az első fázisban, a vázlattervnél és az engedélyes tervnél még nem igazán szoktunk konkrétan elemeket modellezni a helységpecsétbe. Itt arról szól, hogy kiválasszuk, hogy milyen típusú burkolat megy egy-egy helyiségbe. Ugye itt nem választunk még konkrét gyártót, annak típusát, hanem csak egy fajtát választunk, hogy melyik az a padlóburkolati típus, amit akarunk majd a tervünkön későbbiekben szerepeltetni. Ehhez ugye több támpontot is kell néznünk, hogy ugye mit kell tudnia a padlósíkunkon a felületnek ahhoz, hogy rendeltetésszerűen tudjon működni. Itt nagyon sok nézőpontot kell átvizsgálnunk, ide írtam nektek támpontként párat, de ennél sokkal több van, ez tényleg csak ilyen kezdeti ízelítő átgondolást igénylő, hogy ugye húzamos tartózkodású helyiségben melegebb padlóburkolat ajánlott, menekülési útvonalban nem rakhatunk éghetőt, akkor akadálymentesség miatt csúszásgátlót kell, vagy nem, padlófűtés lesz-e, ugye teljesen a padlófűtés nem mindegyik burkolat tudja, milyen terhelést kap, milyen hangelnyelési igénye van, higiéniai előírás van-e, esetleg vízszigetelési követelmény, vezetőképesség, esztétika, mindent átrágunk. Utána választunk ezekhez mértem a típusokból párat. Itt például ilyenre kell gondolni, hogy parketta, hajópadló, gumi, PVC, ugye ezeknek mind megvan az előnye, hátránya, és ez alapján kiválasztjuk a helységbe illő padlóburkolatunkat. Nézzük is meg, hogy rakjuk ezt a tervbe. Na, vázlattervnél és engedélyes tervnél még nem modellezünk, hanem a helységpecsétbe szoktuk beleépíteni a burkolattípust. Ha megnyitjátok, itt látjátok, hogy van egy képszerű, illetve egy vektoros kitöltése a helységeknek. Itt, hogyha belemegyünk a helységpecsétbe, akkor láthatjuk, hogy itt az alaprajzi fül alatt be van állítva, hogy ő egy kitöltés. Szerencsére régebbi verzióknál ez nem volt, de most már engedi, hogy vezérvonalat válasszunk ennek a képkitöltésnek is. Ennek nagyon örülünk, és nézzük meg a másikat is. Itt az alaprajznál van kiválasztva a kitöltés, amit szeretnénk szerepeltetni. Ugye kitöltésként kell megadnunk ezeket. Ugye általában hagyományos kitöltéseket szoktunk bepakolni az archiketbe, de hogyha padlóburkolatot szeretnénk használni, akkor képkitöltést kell alkalmaznunk. Most meg is próbálunk egy képkitöltést csinálni egy greslapnak ide az egyes helyiségünkbe. Nézzük is meg, hogy kell. Ugye rámegyünk a kitöltésekre. Ha nincs itt a menüsorotokban, akkor beállítás, attribútumkezelő kitöltések, és rámegyünk, hogy új. Rámegyünk, hogy új képkitöltés. Lesz egy greslap. És rámegyünk, hogy oké. Itt be tudjátok állítani, ugye, hogy legyen használható a kitöltés, és simán csak rámegyünk, hogy tallózás. És itt a betöltött könyvtárakból, illetve ha hozzáadás ikonra rámentek, akkor ki tudjátok a fájlkezelőtökből választani, de nekem most itt vannak betöltött képeim, elvileg, beengedi rakni. Nézzünk meg az egyik teradzósat.
Rányomunk, hogy oké. És láthatjuk, hogy itt az eredeti méretarányt meg tudjuk tartani, hogy illesz a lapokat egymáshoz. Rányomunk, hogy oké. Még annyit elfelejtettem mondani, hogy itt tudtok vele játszani, hogy itt az ikonoknál hogy jelenjen meg. Itt tetszés szerint be lehet rajzolni az ikont. Oké. Rámegyünk a helységre, kiválasszuk. A kitöltés használata a felületből szedjétek ki a pipát, és már is nyomunk egy okét, és látszódik a gresslap, kicsi a mintája, úgyhogy mindjárt megnöveljük, visszamegyünk. Az eredeti méretarány ikont bekapcsolva hagyjuk, és átállítjuk a méretét, így mindkettő változni fog, rámegyünk, hogy oké, és már is egészen jó kitöltésünk van. Most ugyanezt szeretnénk, hogyha sima kitöltésből legyen, ne pedig mintásból, akkor kijelöljük a helységet, és egyszerűen csak a 60x60-as lapot beállítjuk, amit eleve szoktunk alkalmazni valószínűleg. Bekapcsoljuk a vezérvonalat, és akkor tudjuk a kitöltés mintáját is állítani oda, hova éppen szeretnénk. Ez volt a padlóburkolatos téma első videója. Nézzétek meg majd a következőket is. Sziasztok!